Amit kimondotta jól el neked ez a... Ezt én ebből láttam. Most hadd vágjak jó fejet? De én most kamerázok. Nem baj. Azért vágok jó fejet. Nem áll! Kovinak vasalják a haját. Kovinak fogsz be izé fel? Kovi azt mondja. Szárbusz Máté. Jaj, Jankáék! Attól még vizesen kell legyen. Attól még. Nagyon nem jó. Szárbusz Janka! Szimulyan. Nézd már ide. Most megképezed? Nem. Ma? Azért megismerem. Mit is? Mit? De várjál, most én kamerázom, na. Még nem látszol, Bó, na, így nem látszol. Fénytől. Ilyen szaj, ja. De amúgy egyenes a hajam. Szia, Fanni! Ne legyél olyan, mint a Dóra. Hogy? Ilyen. Jó. Mindenkit lefogok mindegyik pillanatban. És ezt hogy állítom én le? Kapcsolat?